Üdv mindenkinek, sziasztok! Itt vagyunk egy újabb évad kezdetén, a jó hidegben, a Kakucs ringen, és egy olyan ünnepélyes alkalommal vagyunk, amikor az egész év folyamán... Mindenkinek van laptimingos jackje. Mindenkinek van fekete jackje, nem piros. Nem, amikor az egész év folyamán szépen elszórva, nem állandóan, de ilyen havonta egyszer azért az Astra 30 éves születésnapját fogjuk ünnepelni, és hát nyilván mivel is kezdhetnénk mással így március környékén, mint azzal, hogy megmutatjuk nektek a legújabbat, meg a legelsőt, ami kijött a gyárból. A műsor támogatója a Hedó Kft. Az út, ami összeköt. Megsérült a szélvédőd? Az Ixon Kft. Nálad a helyszínen megjavítja. Reklámépítészeti megoldások 20 éve a G-Ban Partners Kft-től. Támogatunk a játéknet.hu. Játékok bombaáron a netről, akár másnapra. Hoztunk egy legújabbat, egy 2022-est, abból is ráadásul egy különleges verziót, ezt majd Jani elmondja, és itt van a legrégebbi, az F Astra. Abból is egy egyedi darab, ugye János, ez 30 éve, 1992-ben indult a gyártás, és akkor gurult rá a... Ugye? Igen. 30 éve. Ez nem volt meg, hogy ez 30 éve. Úristen. Igen. De öregek vagytok. Igen. Én mondtam, hogy reggelente 4 jár. Én mondtam, tehát nem volt meg, az sincs meg, hogy itt van. Ennyi. Még nem tudja olyan. Azt tudod, hogy melyik az úr? Hát, ha választani kéne. Hogy mit kell tudnunk magáról a gyártásról, és mit kell tudnunk magáról az F Astráról, aztán majd nyilván erről a különleges dalabról részletesen. Hát erről nagyon hosszan lehetne ugye mesélni, alapvetően ugye a Dános Andrással mi forgattunk, ugye, aki akkor is a PR-osa volt a Opel gyárnak, meg ma is. Rajta nem annyira látszik a korváltozás, mint rajtunk. Ő meg tényleg neki ezt megélni, hogy akkor 40 éves volt, most meg 70. Bocs András, hogy elmondtam a korodat, de szóval vele forgattunk, és tényleg az a durva, hogy egynek a sztoria már 89-ben kezdődött, ezt ugye megtudhattuk tőle, akkor még ugye a rendszerváltás előtt már volt egy ilyen puhatolózás a GM részéről, mert valahogy a régióba szerettek volna alapvetően motorgyárat létrehozni, és akkor ugye közben jött Magyarországon a rendszerváltás, de még a rendszerváltás előtti kormány már úgymond megegyezett velük. Az volt az egyetlen feltétel, hogy akkor legyen autógyártás is, és ehhez volt egy kiváló alap, hogy az akkori kadettet ugye tudta már az Opel, azt is ugye 89-ben már fejlesztették az Astra, hogy jönni fog, és akkor ez legyen az Astra, hiszen ennek a régiónak kb. Ez a méret az, ami eladható, viszont azt tudták ők is, hogy azon az áron, amin ugye annó lehetett behozni a nyugati autókat, meg ilyen büntetővám, meg mit tudom, nem fogják tudni, de hát a kormány megadott engedményeket, és akkor így, ha jól emlékszem, 22,5%-ot mondott a Andrés, hogy annyival olcsóbb tudott lenni a magyar gyártású Astra, mint a kintiek. És az így ugye egy nagyon versenyképes, amit egyébként nagyon vicces ma elmondani, 998.500 forint volt az első Astra. Jó, az egy ilyen 1.4-es lebutított, éppen, hogy kinyit az ajtója, de akkor is. Most ha mellé mondanánk ennek az árát, akkor így kicsit sok. Mellé mondom én 13. Akkor még egy nullas stimmel, még nem. több. Igen. Úristen. Úgyhogy így alakult ki az, hogy autógyártás lett, hogy igazából a magyar kormány ragaszkodott ehhez. Ugye ez egy koprodukcióban született maga a gyár is, mert hogy a Rába-nak volt egy félig kész üzeme Szentgotthárdon, ezért lett Szentgotthárdon maga a gyár. És akkor ezt az üzemet ugye húzták fel úgy, hogy először ugye az autógyártás indult be, következőnek pedig a motorgyártás természetesen beindították, ami egyébként a mai napig működik, csak már nem GM meg Opel formában, hanem hivatalosan ez egy Stellantis motorgyár most, és egy olyan motor készül, ami nem ebbe a tesztautóba, ebben van benne, de majd jön hozzánk olyan is, tehát a mai napig gyártanak ott motorokat. Visszatérve az F-re, szerintem abban a korban ez egy fantasztikus dolog volt, és ugye most is, hogy találkozgattunk akár régi márkakereskedőkkel, tehát hogy úgy élték meg a mai napig ezt, hogy az egy ilyen hihetetlen dolog volt, ugye a rendszerváltás után, hogy egyből egy modern autót tudnak Magyarországon gyártani, és azt itt a viszonylag elérhető áron meg tudta mindenki venni. Az, hogy a GM akkori elnöke valamilyen jegyzeteiben azt írta, hogy a magyar gyártás a legjobb, vagy a legjobb minőségű, nem tudom pontosan, hogy fogalmazott. Tehát egy csomó olyan dolog volt abban az időszakban, ami hát hogy mondjam, könnyes szemekkel élik meg újra azok az emberek, akik ebben részt vettek.
És akkor ez az exakt autó nem csak, hogy magyar gyártású, és nem csak, hogy F, meg nem csak, hogy 5 ajtós, hanem ráadásul ez egy nyomozó autó, mert hogy egyébként 938 darabot, hogyha jól emlékszem, a számra gyártottak a magyar rendőrségnek, amiből persze lesz majd ilyen fényhidas, fehér, stb., de nagyon sok nyomozó autó is volt. Igen, alapvetően egy ilyen nagyon spéci gyár volt ez az Opelen belül, és mivel az emberek is ilyen extrém módon motivált voltak, azt mondta az András, hogy ugye voltak ilyen különböző őrültségek, amire viszonylag egyszerűen rá lehetett az ittenieket venni. Az egyik ugye az Astra kupa, ami mind a háromunkhoz nagyon közel áll, az is szerintem nagyjából azóta sincs rá példa, hogy egy gyárnak a gyártó soráról komplett versenyautók jöjjenek le. Bukócsövezve, tehát hogy ezt meg tudták oldani, úgyhogy viszonylag olyan jól lehet ugye változtatni ott a gyártást még a legelején, tehát ezek belefértek úgymond, nagyon sok volt a kézi összeszerelés, ugye ezt tette lehetővé, a mai modern világban már ez nem férne bele egyik autógyárnak se, és a másik pedig a rendőrautó, ami szintén ugye a magyar rendőrség részé volt egy ilyen igény, és hát azonnal megszületett egy új hát ilyen csomag, ugye alapvetően 100 dolgot változtatnak meg benne. A legfeltűnőbb, ha nézitek, ugye az, hogy magasabban van, sokkal strapabíróbb a futóműve, ugye másfajta felnéket kapott. Más a váltója, ugye igen, a váltó áttételezés változott alul. Tehát, hogy ami tényleg ilyen nagyon furcsa, hogy úgy gyártották le már a műszerfal mögött ilyen tartóit, hogy az is már ugye úgy került bele, tehát nem utólag kellett belekókányolni, mint ahogy mostaniakban vannak, hanem úgy lett legyártva az autó. Tehát minden tudtak előre, hogy itt lesz majd ennek a rádiónak, stb. A felfogadási pontja, és úgy lett legyártva az autó. Úgyhogy azért ez elég szép dolog, és az tényleg, hogy ebből így 938 le tudott gyártódni, tehát hogy elég sok ilyen üldözte annó az emberkéket. Technikailag ugye 1.675 lóerő, jól emlékszem? Igen. Tehát nem a világháború, mert nekünk legalább azért az 1.6 SI már ez a 110, valami ilyesmi volt, nem? Egy ilyen tűrés határ volt, úgy emlékszem. Azt hiszem 104 lóra is hangzott. Hát GB is volt. Így. Szélesi motorsport, GB, zengő, azért mondom, így volt a tűrés határ. De az már a késő időszak. Értem. Koraiban még nem. Csabi, neked az emlékek az Astra kupa mellett? Sok, nekem volt ilyen utcai is, egy 3 ajtós 1.8-as GT. Aminek semmilyen magyar kötődése nincs, de... Annak semmi, az németországi, de F-Astra volt, és hát különleges volt, 1.8 szívó, 90 lóerő, ugye, tehát sima kétszelepes kivitel, tetőablakos, és ugye a GT verzió, tehát mint a GSI-be, ugye azok az ülések voltak benne, kicsit feszesebb futómű, én nagyon imádtam azt az autót, az volt a második autóm gyakorlatilag, és egy nagy lépés volt a Renault 5-ös után, méretben is, meg minőségben is. Meg teljesítményben is. Teljesítményben is, igen, már az a 90 lóerő azért ott már odavert. Már kapaszkodtál. Kigyorsításom a 20 a kormány magadra. De nagyon imádtam azt az autót, jó volt, de magyar kötődése sajnos nem volt. Aztán megkapta a kupás osztrák Rémusz kipufogóját, úgyhogy utána még jobb hangja lett. Cserébe lett 82 lóerő, lefolytotta. Nem, a kupás osztrákban mindenki volt találva szerencsére, az egy nagyon jó konstrukció. Ugye azt se felejtsük el, hogy azt azért öcsiék sok-sok hónapig fejlesztették előre, és utána egybe a kész csomagot leadták a gyárnak, hogy na akkor ezt így kell megcsinálni, mert ez a jó. Urak, nézzük, hogy melyik ötök a Jobbik Derik, vagy Horst Tappert, Fritz Weppert és egyéb színészek. Nézzünk egy Cobra 11-et, játszátok le. De várjál, fel kell borulni. nem, mindig van János, kicsike melegítés. Megyek én vele. Van rajta nyári gumi, remek jó száva, kicsit melegíts meg, és akkor haladhatsz. Hogy Cobra 11-esen melegítsem tőle. Ha lehetne. Valahol egy robbanást idézzünk elő. Felné is más volt szerintem. Igen, a felné is egy szólal nagyobb volt talán, mint a szériában. Na, hát akkor... Nézzük, 92-ben mit tudott volna menni János. Igen. Bár ez a rendőrkiadás később jött ki. Igen, de nagyon bátor lett volna 92-ben a 15 éves Jánoska. Igen. Ez később jött azért ki. Igen. Ugye ezeket az Astrákat nagyon sokáig gyártották, még aztán ilyen Astra Classic néven is. Igen.
De nálunk ugye befejeződött egy 5-6 év után a gyártás, tehát nekünk legyártottunk egy 80.583 darabot, és akkor ráébredtek, hogy annyira kevés darabszámért nem feltétlenül éri meg. Amíg nem ért el az egyenest, addig egész jó volt a mozgás. Az egyenesben viszont cserébe nem gyorsul semmit. Ilyen nyomozás az nem mindig a kapkodásról szól. Nem. A megfigyelő autó, nem? Ugye? Igen. Jó legyen benne a pohártartó a meleg kávénak. Van egy stabil alaptempó, amivel bárhonnan, bárhová elmegy. Nem kopik el a fék, na. János keményen átteresztette az új körön egy erősebb 78 km/h-val. Viszont azért ne felejtsük el, hogy igaz, hogy nem lóerőháború, de ezek az autók még nem voltak nehezek se. Igen. Tehát, Igen. hogy azért súlyba Igen. nagyon jó volt. Igen. Azt szerettük mi is egyébként a kupás asztrálba, hogy az Igen, az... könnyű. Igen. Nem lenne rossz a formája, de így megemelve nekem egy kicsit olyan, mintha egy ilyen elhibázott motorcsónak közlekedne. Tény, hogy ültetve picit sportosabb. Na halljuk, mit tud. Időmérés első kör 0-0 57,829. Összidő 1 perc 49,385. Van egy kis illat. Van egy kis kellemes illata. Pedig János bemelegítette a járművet. Ja. Nem próbáltam ütni-vágni. Sikerült kideríteni a bűntényt? Zerik, elkapták mindenkit? Alapvetően szerintem tök vicces, a mai világban főleg. Kívülről nagyon. Úgy néz ki, mint egy ilyen elhibázott motorcsónak, mert nagyon magasan áll, és az eleje mintha még magasabban is lenne. És azt néztük, hogy ahhoz képest, hogy keményített a futómű, azért dülöngél, mintha muszáj lenne. Igen, de amúgy meg befordul meg, hogy egy kicsit a hátulját lehet mozgatni, ugye egy csomó autóra nem elmondható, úgyhogy így be lehet így himbáltatni. Tényleg az a furcsa, hogy tényleg inkább ilyen csónakázás azt hasonló, amikor a jetskivel így rádobod a kanyarra, és egy kicsit így elkúszik, de figyelj, így legalább talán azt is be lehetett volna vállalni, hogy a füvön is keresztül menjél vele. Tehát, hogy... Azt néztük, hogy volt egy alaptempó, ami nem gyors, viszont cserébe azzal bárhonnan, bárhova. Hát ugye az a furcsa, hogy nincs benne fordulatszámérő, úgyhogy nem mertem forgatni, hanem úgy valami, és inkább ez a 2-es, 3-as. Itt a 2-es mindig olyan, hát azért nem gyötörjük, inkább felváltogatok. Úgyhogy elő az nincs benne, tehát hogy az biztos. Hát a 75 ló az nagy csodák nincsenek, tehát hogy az nem a mai kornak megfelelő. De szerintem vezetni tök vicces. Csabi, nézzük meg, hogy mit tudsz kihozni belőle, addig látod, már akkor rámentek a vezetési élményre. Ennyi. Hát ja, csak felfelé is. Igen. János, addig elárulom neked, hogy 57-829-el, hát a 26 eddig tesztelt Opel termékből a 26. De nagyon kíváncsi leszek, hogy majd a többi Astrahoz képest, amik majd lesznek, mit tud. De messze a leggyengébb is, nem? Tehát de messze a leggyengébb is, így van. Hát mindegyik, amivel mentünk, azok ezek. Meg azért tegyük hozzá, hogy ilyen autót nem szívesen bánt az ember, tehát hogy próbáltam a rázókövekre is úgy menni, hogy szépen felmenni, tehát nem hogy üsse a futóművet, hanem csak így. De mondom, a kanyarokban mozgásával nem volt bajom, csak majd meglátod, hogy az egyenesbe cserébe ugyanannyival jön, mint a kanyarba. Hát ez ilyen. Viszont még nagyon egybe van, tehát az hiszem nekem egy tök jó dolog. Tehát a kormányzás is egész pontos még. A futóművet szerintem azon kívül, hogy magasan van és billeg, tehát egyébként nem recseg, nem ropog. Meg meglepő módon nincs elütve a futóművet, tényleg, mert nem csikorgatta a kereket nagyon, tehát kívülről. Nem is erőltettem, direkt ilyen szép íveket akartam menni. De nincs benne zörgés, meg nem azt érzed, hogy akkor ez szét fog hullani, hanem ez egy tök jó állapotban lévő autó, csak hát ezek még nem túl erősek voltak. Nézzük Csaba urat. Mert egyébként a rajtnál érzed, hogy így oké, egyesben megindultunk, jó, hát legyen egy kettes, a békés barátság kupa, tudod. Nem idegeskedett túl. Nem. Ő is dobálja át, ugye. Igen. És
mondom, nézd meg, ott egész lendületesnek tűnik a kanyargós részen, és akkor kifordul majd az egyenesre, és várnál, tudod, hogy valami gyorsulás van, de nem. Szerintem alapvetően a magassága, meg a futómű keménysége ellenére egész jól fog. Átment mindenen, sőt, még a féket is használta, igen. Ez jobb idő lesz. Ő nem kimél. Ja. Kijelzőt látod, hogy mi van kiírva rá? Igen, 78. Az centire ugyanaz, mint amennyivel te mentél át a mérési ponton. Centi kilométer órára? Centi kilométer. Hát csak azért mondom, hogy nem tud jobban menni, hiába agresszívebb. Igen. Én szépen mentem nagyon. Büszke voltam magamra, hogy Mi is rád, János. Így reggel. Így reggel főleg. Ja. Több szép. Duszi nagyon röhögve bólogat. Tényleg az a furcsa, hogy ha nem változtatsz a 2-es, akkor 3-ban tényleg nem történik semmi. Tehát, Figyelj, lehet, hogy élvezik. Ahogy itt haigál, én azt gondolom, hogy élvezik. Megy még egy kört, mint egy R5-össel. Igen. Időmérés első kör 56,791. Tessék. Összidő 1 perc 47,469. F-150 Raptorral megy egyformát két körön. Azért okos legyél. 2-es Golfot meghágja 2 másodperccel 2 körön. Úgyhogy azért ez már nem olyan rossz. Az Opelek között egy körön továbbra is az utolsó, de cserébe 1,1 másodperccel gyorsabbat ment, mint te. És most már csak 2 másodperce van elmaradva egy új mokkától. Az már nem olyan rossz. Nem. Hát a teljesítményt, ha mellé rakod. Ja igen, tényleg, hát főleg úgy. Hagyd kihűlni a turbót! Jó. Jaj. Nagyon jó. Én azt gondoltam, hogy az utolsó kanyarba befordultál, mondtam is a Jának, hogy szerintem úgy fogsz kiszállni, hogy élvezted. Egyébként teljesen vicces volt. Keményebben bántál vele, a sebességkijelző szerint egyébként pont ugyanannyival 78-at tudtatok átmenni a mérési ponton, de azért azzal, hogy keményebben bántál, meg jobban rajtoltál, 1,1 másodperccel jobb köridőt tudtál futni, mint János. Látszik a rutin. A rutin, ugye? Meg az évek. Pedig a második körbe a sikán jobban sikerült, mert az elsőben fékeztem, és rájöttem, hogy teljesen fölösleges. Nyugodtan, hogy kicsit rá gondolsz a fékre, elfordul. Milyen volt az élmény összességében? Egyébként teljesen jó a élmény, tényleg az, hogy ez is átmegy mindenen, tehát hogy teljesen érdekes a futamű, mert dől, de nem ugrál el az útról, tehát alapvetően nem rossz a konstrukció, kifejezetten használható. Elhiszem, hogy ez a magyar utakon ez egy jó kombináció, még ha dölöngél is, de attól függetlenül stabil, és ahogy Jani mondta, még akár élvezetesnek is nevezhető a vezethetősége. Tehát úgy legalább mozog az autó kicsit, tehát nem az van, hogy egy nehéz kő gurul az úton valahogy, hanem egy teljesen jó kis élményautó, hát ereje nincsen, az egyértelmű. Tehát szerintem a 78 az a maximum, lehetetlen többet elérni, tehát tök mindegy, mit csinálsz. De jó volt. Tehát. Akkor 56.791-jel megvan az első Astra időnk az F-től, tartunk egy nagyon picike szünetet, és már is visszatérünk a plug-in hibrid Astrával 2022-ből. Támogatunk a játéknet.hu. Játékok bombaáron a netről, akár másnapra. Reklámépítészeti megoldások 20 éve a G-Ban Partners Kft-től. A műsor támogatója a Hedó Kft. Az út, ami összeköt. Megsérült a szélvédőd? Az Ixon Kft. Nálad a helyszínen megjavítja. Látogatószámlálás, 95% feletti pontosság, nagyvállalati referenciák az Xperion-tól.
És akkor nézzük meg, hogy mit tud 2022-ben az első olyan Astra, ami már plug-in hibrid meghajtású, hiszen ugye az Astra, illetve az egész Opel gyár gyakorlatilag 2028-tól majd villanyra fog átállni a hírek szerint, vagy legalábbis a vállalás szerint. És ez az egyik maradj velünk. Igen. És ez az egyik első kecske-fecske. Megunták ezt az autógyártás nevű dolgot? Nem azt unták meg, az autó értékesítést tudták meg. Hát igen, tehát úgy, hogy gyártani fognak, csak nem adják el. János, mit kell tudni az új Astráról? Ez a pozitív hozzáállás fognak. Pár márka most elmegy a teljesen elektromos irányba. Így van. Úgyhogy igen, hát ez a... sok van. Gyakorlatilag az átmenet, mert ugye ez a padlólemez már arra alkalmas, hogy ebből is lesz jövőre teljesen elektromos, de ez még csak a plug-in, és érdekes módon a plug-inból is 2 fajta létezik, hivatalosan állistában, mi még most csak a 180 lovas tudjuk kipróbálni, de lesz 225 lovas. Ugye mind a 2 első kerekeket hajtja, mind a 2-be 1.6-os turbomotor az alapbenzinmotor, csak ebben csak 150 lovas csak, az erősebben meg 180 lovas lesz. És akkor ehhez van egy 110 lóerős villanymotor, igen, és akkor az összteljesítmény. Igen, és akkor az összteljesítmény az 180 vagy 225, ugye ez a gyengébbik. Gyakorlatilag ugye hivatalosan már lehet kapni, tehát létezik magyar állistája, de még Magyarországon nincs ilyen autó, tehát azért láttok rajta német rendszámot. Ugye most így soron kívül megkaptuk szerencsére. Szerintem egy érdekes autó, mert bár ugye ez a Stellantis cégcsoporton belül lévő új padlólemezre épült, tehát elvileg ugyanaz mindene, mint egy Peugeot 308-asnak, de gyakorlatban azért a kormányzás más, a futóműben más néhány dolog, tehát próbálták ezt a régi Opel-es vezetési élményt így jobban visszahozni, hogy a autópályára termett, ugye ez a nagy üzenet mindig, ahogy a vezetési élménye a BMW-nél, elektromosnál főleg. Előbb minket lebaltázott, hogy beszóltunk, most ő szólt a villanynak, de mindegy. Nem. Úgyhogy kíváncsi vagyok én is rá, mert ugye amikor rásikít az elektromos, akkor ennek azért kéne menni egyenesbe, és a futóműve meg így az utcán, amíg mentünk vele az a pár métert, úgy tűnt, hogy tényleg egész jó. Télig újra rajta. Hát ez ilyen. De mivel ez a soron kívül megszerezhető egyetlen autó volt, ezért most ezzel együtt kell élnünk. Csabi, ültél azért te is egy pár kilométert ilyenbe, ha nem is ebbe. Mi az eddigi élményed az Astrával, az új Astrával kapcsolatban? Nyilvánvalóan ugye a 30 év azért az óriási különbségeket hozott, úgyhogy ez már egy teljesen más világ, ugye sok generáció el is telt azóta. Én egy sima benzinesbe ültem, aminek a súlya tetszett, hogy nem nehéz az autó, és ilyen szempontból a futóműve is kifejezetten tetszett, amíg idáig elgurultam vele, hogy olyan kellemesen viselkedik. Hát mondjuk az erejéről azért az nem győzött annyira meg, de abban meg ez valószínűleg sokkal jobb. Bár megmondom őszintén, megnéztem az adatokat, és azért súlyba pont egy olyan 300 kg van a plug-in hibrid és a sima benzines között, ami azért nem kevés, főleg ebben a méretosztályban, úgyhogy hát nagyon kíváncsi vagyok, hogy ezt hogy sikerült eltüntetni, ezt a 300 kilót. Nézzük meg, egyébként játszatok le, volt már itt azért a Grandland X-nek a plug-in hibrid változatával, amivel nagyon meglepően jót mentetek, úgyhogy én azért bízom benne, hogy lesz jó. Az összkerekes volt és 300 lovas. Hát tudom, egyébként hogy van az, hogy 150 lóerő a benzin, plusz 110 az elektromos, de csak 180. Hát az összehangolás így. Igen. És ugye ott is, ha megnézed, ugye az erősebbiknél a benzinmotor csak 30 lóval erősebb, de az összteljesítménye 45-tel, miközben ugyanaz az elektromos van mellé. Tehát ott is hangolás. Jó, sőt, én azt is megkérdeztem ezerszer a Janitól, hogyha egyébként van 1.6 turbo, akkor azzal miért nem lehet kapni, mert hogy egyébként a benzinmotor csak az 1.2-es, azt mondta, hogy ez meg a mix miatt nem valószínűleg működőképes. Ja, hogy a kibocsátás. Igen, hát majd ha lesz elektromos. Majd ha lesz sima teljesen elektromos, akkor valószínűleg lesz sportosabb. Igen. Viszont úgy érzem, hogy János kicsorbult, úgyhogy te döntesz, hogy ki megy. Megyek. Menjen. Na nézzük, hogy tudunk. Nem lesz a hangtalan. Pont elérte a 60-at a mérési pontig. És soha többet nem kanyarodott be, tudod? És Csabit el is vesztettük, de nem. Egyébként maga a színe jó, szerintem. Nagyon szexi.
Meg az a furcsa, hogy most bárkivel találkoztam, valakinek nagyon tetszik. A forma? Valaki meg egy úristen, ez egy asztal. Érdekes, hogy ennyire megosztó. Én bárkivel találkoztam, nálam mindenkinek nagyon tetszik, és tudod, hogy mit emel ki mindenki? Azt, hogy fekete a jelvény elől, hogy bele simul, és hogy hátul is feketével van kiírva, meg fekete a jelvény, és ez nekem is nagyon tetszik. Szerintem az a felszereltség. Hogy nem üvölt. Felszereltségi szintenként szerintem változik. Ez pont az a felszereltség, hogy Magyarországon nem lehet megkapni. De a GS lány is hasonló, ugye ez a sport. Igen. 95 a 78 helyett, úgyhogy azért igen. A 30 év nem telt el. Meg a 75 lóerő kontra 180. Tényleg igen, az is. Van. Tényleg, ha végig gondolod, a legerősebb plugin az pont ennek a 3-szorosa. Nem mozog rosszul. Nem, csak látszik, hogy azért térigumi van rajta kicsit. Igen, inkább nem a súlyt látom rajta, hanem a térigumit, igen. És a hátulj az meg sem otszal. Igen. Az, ha kell, ha nem jön. Überbiztonságos. Új. Ne izgulj sehova. 52? Még nem tudhatod. Én nem tudhatom, de én láttam. De nem tudhatod, mert hagyjuk, hogy bemondja. De azt láttam, hogy milyen jó megy. 52,163. Összidő 1 perc 28,762. Én ezt 52.6-nak éreztem. Beszóltatok, hogy ne akarjam hasonlítani a Grandland X-hez, de gyakorlatilag az van előtte, 8 tizeddel, és 1.6 biturbo turbodízel, talán az K volt, amivel mentünk, és az van mögötte 1 tizedre. Úgyhogy, de nagyon sok mindent megver, 1.6-os Insigniát, 1.6 turbo Grandland X-et, Corsa 1.4 turbót, Kadett GS-it, Astra GS-it, tehát elég sok mindent. Ez egyáltalán nem rossz. Nem rossz idő. Igen. Térigumival főleg. Konkrétan igen. Na milyen az élmény először? Hát az olyan közepes, mondjuk úgy. Nyilván a téligumi nem sokat segít a helyzeten, tehát az egyáltalán nem sokat segít, de az se, hogy ez az autó azért már tele van elektronikával, és a kipörgésgátlót lehet kikapcsolhatod a menübe, de konkrétan az első gázadásnál visszakapcsol, tehát első kanyarban, mint ő úgy érzi, hogy hajjajjaj, akkor egyből visszakapcsol, és onnantól kezdve nem gyorsít ki a kanyarba, csak amikor már egyenesben van a kormány. Innentől kezdve a bejárattól lehetne valami időt nyerni, de ugye ott meg a téligumi miatt csak elcsúszik az autó az orrával, hátulja egyáltalán nem játékos, legalábbis így ebben a setup-ban nem, úgyhogy igazándiból körülbelül valahogy végig kell vele gurulni. Egyenesbe úgy elindulgat, tehát az kellemes, de igen, kb. Az a 180 lóerő, tehát többnek nem érződik olyan nagyon atomvillanásnak az elektromos rásegítés, tehát hogy így tényleg ez a kombó nem több érezhetően nem. János, menjél! Mutasd, mit tudsz. Én addig Csabinak meg elmondom, hogy 52-163 az egykörös ideje, ami pont a Grandland X Hybrid 4 mögött van 8 tizeddel, és egy K-Astra 1.6 biturbo dízel előtt van 1 tizeddel, de egyébként elég sok mindent megver, turbós, 1.6 turbós Grandland X-et, Insignia 1.6-ot, Corsa 1.4 turbót, stb. És az 52-163 úgy ahhoz képest, hogy térigumival, szerintem az azért nem nevezhető annyira rossz időnek. A nagy listában ilyen Alfa Romeo GTV van előtte, 308-as Peugeot, Mazda 3, Jaguar XF 3 liter dízel, de mondjuk egy... Tényleg, innen nézve ez nem rossz, csak azért nem érződik nekem annyira jónak, mert az autó úgy érzem, hogy ennél tudna jobbat is. Igen, tehát hogy ez az elektronika kicsit így visszafogja, meg hát persze a téligum is segít, de hogy a futómű feszessége, meg az autó egyensúlya az úgy jobb lenne, és valahogy úgy érzem, hogy igen, úgy érzem, hogy ebbe bőven lenne még csak. Nyáron majd megpróbálunk hozni 225-ös nyári gumival, és akkor megnézzük, hogy mi az, amit jelenleg persze, nyilván most így ebbe az időszakban ez az, ami elérhető egyáltalán, és örülni kell neki, de én csak azért mondom, lehet, hogy az idő így is egész jó, csak hogy marad benne. Tehát az autó elvileg alapjaiban azt gondolom, hogy tudna ennél jobbat.
Egyébként emlékszel, hogy pont egy Opel terméknél néztük meg egyszer, hogy a téli gumi 2 másodpercet számított egy Insigniánál. Igen, az Insignia. Ha mondjuk itt nem is 2-t számítunk, mert GSI volt, vagy mi volt igen. az? Az a 260. Igen, az milyen jó. Igen. És ha mondjuk csak egy ilyen másfél másodpercet levonunk, már akkor is 50-es. Annyit biztos, mert ugye a kipörgésgátló az ugye nem változna. Az sajnos ugyanígy így maradna, tehát az arra valami más megoldást kellene találni. De viszont a... táblának hívják. Ezt nem tudhatom. De viszont a kanyarbejáratokon, meg a kanyaríveken egy jó tapadó nyári gumival jobban fordulna egyértelműen. Úgyhogy azért hiába gurultam egy melegítőkört, ott nem is kezdtem már el melegíteni, inkább hagytam, nem mondom, örüljünk, hogy ez így gurul. Ennél is egyébként teljesen megegyezik a tempótok, ez a 95 ennyi volt neked is, úgyhogy annyi, nem hagy kigyorsítani, igen, tehát hogy tud. Hogy nyitod a kormányt, akkor elkezd szép lassan elindulni, és kész. Én, hogy ültem benne, volt szerencsém, én szeretem, de nekem nagyon könnyűnek tűnt a szervója. Van elég visszajelzés, amikor gyorsan mész kormányról? Szó-szó. Így a téli gumival megspékelve azért nem egy precíziós történet, az tény. De hétköznapi használatra azért jó, tehát azért valamennyi visszajelzés van. Szerintem a futómű egyébként ennek is elég jó, de kíváncsi leszek, hogy a sima benzines kanyarokban hogy viselkedik. Hőmérés első kör 53,937. Összidő Merül. 1 perc. Hát lehet, hogy az is melegszik, meg a guminak se. És a második körben is még kapott, mert a 38-ra 41. Az se lesz jobb. Se a gumi, de én azt gondolom, hogy a merülés. Igen. Biztos vagyok benne. Ami feltűnt egyébként itt a kanyarokban, hogy ugye, hogy nyomod a gázt és kanyarodsz, hogy ugye a középkonzolnak neki támasztom a térdem. Olyan kemény a középkonzol, úgy nyomja a térdemet, kemény műanyag. Tehát, igen. Hogy azért anyagminőségben is azért tök jó, de nagyon kemény műanyag a középkonzol, és ebbe a 2 kör alatt éreztem a térdemen, hogy ez nem kellemes. Megint bebizonyosodott az, hogy merülnek ezek az autók, nem is kicsit. 1,7 másodperccel lassabb. Szerintem az a gumi. Igen? Ennyit most már elmelegedett a gumi? Még a második körben már gyakorlatilag sehova nem tudtam befordulni. Aha. Meg ami furcsa, nekem nem neked csinálta, hogy nyomod a gáz, és visszalépsz a fékre, tol a motor. Tehát az elektromos rész van benne ALS. Tehát, hogy nagyon furcsa. Tehát, hogy pont nem, nekem pont az, hogy fékhez értem, akkor így megállt, mint a szél. Nekem meg így hozzáértem a fékhez, és így tol, és akkor így, nem tudom, olyan furcsa, hogy meg beletol a kanyarba. És utána egyszer csak így érződik, hogy elveszi, és akkor utána nagyot bólint. Ha elvonatkoztatsz a téli gumitól összességében a pályán, mert ugye utcán használtad, tehát tudjuk, hogy utcára nem rossz kocsi, de hogy pályán nem rossz? Az nem pluginnal alapvetően, igen. Szerintem hát érződik rajta egy a nagy tömeg, és az ugye ilyen helyeken azért nem jön ki, de szerintem jó ereje van, meg tényleg jó a kezelhetősége. Én jobban szeretem, ha mozgatható a hátulja, az nincs. Tényleg az van, hogy szerintem egy ilyen 40 fölött bekapcsol a kipörgésgátló, tehát az is visszajön, és onnantól kezdve pedig nem enged semmit, és ugye ha orral csúszkálsz, akkor főleg, tehát hogy esélyed nincs semmit csinálni. Tényleg ez a furcsa, hogy kicsit úgy beletologat. Amúgy jó, szerintem jó autó, meg utcára szerintem egy tök kellemes rúgózás ez, mert nem túl feszes, de azért jól fordul. Ezek voltunk mára, kövessetek bennünket Facebookon, Instán, YouTube-on, töltsétek le az applikációt, hogyha kíváncsiak vagytok az eredménylistára, ugye az folyamatosan frissül, és jövő héten is itt leszünk a Lap Timinggal, addig is sziasztok! Támogatónk a Data Expert. Adatokat csak tiszta forrásból. Professzionális küzdősport és fitness felszerelések a BP Fight-tól. Sütőipari gépek forgalmazása és szervizelése a ProGape Goldex Kft-től. Ülj be te is versenyzőink mellé, és éld át a száguldás különleges élményét a Hungaroringen. Jelentkezz a Phoenix Motorsport elérhetőségein. Ha még nem tetted meg, most azonnal iratkozz fel a csatornánkra. Nyomd meg hozzá a kis csengőt, és így nem maradsz le a Lap Timing adásokról sem.